Magyarország viharos történelmében 5 olyan győzelem van, amit mindenkinek ismernie kell. Ezen győzelmek nélkül könnyen lehet nem létezne a mostani Magyarország. Sőt, az is lehet, hogy mi sem. Küld el ezt a videót az arra érdemes barátaidnak és ismerőseidnek, hogy ne feledjük, kik küzdöttek a hazáért ezekben a csatákban. A lista összeállításánál a csata méreten kívül azt vettem figyelembe, hogy mely győzelmek hatottak leginkább Magyarország történelmére, segítették túlélését, javították politikai helyzetét, és ezentúl hatással voltak az európai erőviszonyokra is. A csaták időrendi és nem jelentőségük szerint követik egymást. Az első ilyen hatalmas győzelem a pozsinyi csata volt 907-ben, ami a honfoglalás sikeres befejezésének tekinthető. A keleti frank seregek azért indítottak támadást, hogy kiűzzék a magyarokat a Kárpát-medencéből. Az előzményekhez tartozik, hogy a magyarok 900 körül megszerezték Pannóniát, amely addig a bajorok befolyása alatt állt. Ezután több alkalommal is indítottak portyázásokat bajor területekre, ami tovább súlyosbította a helyzetet. 904-ben a bajorok meghívására béketárgyaláson résztvevő kurszánt, aki Árpád mellett a magyarok fővezére volt, teljes kíséretével együtt törbecsalták és meggyilkolták. Ezután a bajorok úgy érezték, hogy Kurszán halálával annyira meggyengítették a magyar vezetést, hogy elérkezett az idő egy döntő hadjáratra. A sereget 3 részre osztva indították. Az egyik hadtest a Duna északi partján haladt Luitpold vezetésével, a másik délen vonult Dittmár salzburgi érsek irányítása alatt, míg a harmadik egység egy folyami flotta volt, amely biztosította az utánpótlást és az összeköttetést. A Duna térségében több napon át tartó hadműveletek során a magyar seregek rajtaütésekkel és bekerítő támadásokkal megsemmisítő vereséget mértek a frank-bajor szövetségre. A harcok során több frank főnemes és egyházi vezető is elesett. A győzelem rendkívüli jelentősége abban rejlik, hogy a magyarok ennek köszönhetően fent tudtak maradni a Kárpát-medencében, és nem tűntek el annyi más népcsoporthoz hasonlóan a történelemben. Hatása évtizedekig elrettentette a nyugati hatalmakat hasonló támadásoktól, és megszilárdította a magyarok helyzetét. Az 1278-ban lezajlott második Morva-mezei csata a közép-európai hatalom megszerzésért vívott konfliktus következtében alakult ki. Ottokár cseh király rendkívül erős uralkodó volt, az osztrák hercegség megszerzésével komoly befolyásra tett szert. Reális esélye volt a német-római császári cím megszerzésére is. 1273-ban azonban a választófejedelmek Habsburg Rudolfot választották királlyá, aki szövetségre lépett 4. Lászlóval, a magyar királlyal. Ottokár békét ajánlott, amit azonban 4. László nem fogadott el, és Habsburg Rudolfot támogatva ütközött meg a cseh királlyal. A magyar csapatok fontos szerepet játszottak a győzelemben. A nehéz lovasság mellett jelentős számú kun könnyűlovas íjász is kiemelkedett a harcban. Az összecsapás rendkívül véres volt és kegyetlen. A legenda szerint a hatalmas por és zaj miatt sok katona azt sem tudta pontosan, hol vannak a saját társai. Második Ottokár végül vereséget szenvedett, és maga is meghalt a csatatéren. Halála egész Európát megrázta, mert korának egyik legjelentősebb uralkodójának tartották. A győzelem után Habsburg Rudolf megszilárdította hatalmát, ennek köszönhetően kezdődött el a Habsburgok több évszázados felemelkedése Európában. A magyar sereg sikere pedig bebizonyította, hogy a tatárjárás tragédiáját követően a Magyar Királyság ismét jelentős katonai tényezővé vált a térségben. A kortárs források külön kiemelik a magyar csapatok gyorsaságát és harcmodorát. Az ütközet bár nem közvetlenül Magyarország túléléséről szólt, viszont hosszú távon határozta meg az ország jövőjét. 1456-ban járunk. Az Oszmán Birodalom folyamatosan nyomul észak felé a Balkánon át,
Fenyegetése már szinte tapintatóvá vált a magyar lakta területeken is. A mindössze 24 éves szultán, II. Mehmed néhány évvel korábban már megostromolta és elfoglalta Konstantinápolyt, ezzel végleg legyőzte a bizánci birodalmat. A csapatok nélkülözhetetlen vízellátása miatt a Dunával párhuzamosan haladhatnak, így a hadjárat útjában megkerülhetetlenül Nándorfehérvár állt. A vár bevétele a hadjárat szempontjából döntő fontosságú, ezért hatalmas sereggel és a korszak kiemelkedő tüzérségével készültek a csatára. Az ostrom első szakaszában napokon keresztül éjjel-nappal ágyúkkal lőtték a várat, rombolták a falakat és próbálták megtörni a védők ellenállását. A többszörös túlerőben lévő ellenséggel szemben Szilágyi Mihály 7000 mindenre elszánt katonájával védte a várat. A nehéz helyzetben lévő védők segítségére a komoly harci tapasztalatokkal rendelkező Hunyadi János 12 000 emberével sietett. Az élelmiszerkészletek az ostrom elhúzódásával gyorsan apadtak, viszont a körbezárt várat nem lehetett megközelíteni, míg a Duna felső részét a török hajózár uralta. Hunyadi folyásirányon felülről hajókat indítva próbálta áttörni a hajózárat, ami elsőre nem sikerült, és órákon át tartó közelharc alakult ki az ellenséggel. Az elkeseredett küzdelmet látva Szilágyi Mihály gyakorlott ráchajósokat küldött, így most már két irányból támadták a törököt a Dunán. A harc eredményeként sikerült áttörni a hajózárat, így végre élelmet tudtak juttatni a nélkülöző várba. A vár ostroma azonban még nem fejeződött be. Az oszmánok még mindig túlerőben voltak. A folyamatos ágyúzás a vár falaiban is komoly károkat okozott, így a szultán 1456. július 21-én elérkezettnek látta az időt a döntő rohamra. A csata legnehezebb pillanataiban a védők kézitussában harcoltak a falakon, a törökök bejutottak a városban is, ahonnan csak egész napos küzdelemmel és komoly veszteséggel tudták őket kiszorítani. Nem túlzás azt mondani, hogy minden méterért vér folyt. Másnap néhány keresztes önálló akcióba kezdett. Hunyadi utasítása ellenére a falakon kimászva a vár előtt elkezdte nyilazni az oszmánokat, mire azok válaszul lovas szpáhikat küldtek a rend helyreállítására. A keresztesek sem hagyták annyiban, és egyre többen csatlakoztak a falakon kívül nyilazókhoz. Ezt meglátták a Duna másik partján táborozó harcosok is, és még többen beszálltak a kibontakozó csatába. A keresztesek vezére, a már 70 éves Kapisztrán János csónakba szállt, hogy visszatartsa embereit a szervezetlen akciótól. Tettét azonban félreértették, és az ellenkező hatást váltotta ki. Még több keresztes csatlakozott a harcolókhoz. Sikerült az oszmán állásokat elfoglalni, az ágyukat pedig ellenük irányítani, mivel teljes zűrzavart okoztak. Ezt már Hunyadi János sem nézhette tétlenül. Megmaradt nehéz páncélosaival kitört a várból, és pusztító támadást indított. Hatalmas harc kerekedett, maga a szultán is megsérült, végül pedig az oszmánok menekülésre kényszerültek. A veszteségük olyan súlyos volt, hogy másnap reggelre elhagyták Nándorfehérvárt. Győzelem korszakos jelentősége abban rejlik, hogy évtizedekre megállította az erőre nyomulásukat Európa irányába. Világra szóló sikerét a mai napig a déli harangszóval ünnepeljük. A Kenyérmezei csata a középkori magyar történelem egyik legfontosabb győzelme, és egyben a magyar hadvezetés és végvári védelem legnagyobb sikerei közé számít. Az előzményekhez tartozik, hogy az Oszmán Birodalom seregei rendszeresen betörtek a Magyar Királyság déli és Erdély vidékeire fosztogatni. A mostani hadjárattal is sok foglyot és komoly zsákmányt szereztek. A magyar csapatok Élökön Báthori Istvánnal és Kinizsi Pállal, valamint Vuk Brankovics vajda szerb harcosaival 1479. október 13-án Erdély területén
Kenyérmező közelében ütközött meg az oszmán haddal. A magyar csapatokat románok, székelyek, szászok, csehek és német katonák is támogatták. Ez jól mutatja, hogy a középkori Magyar Királyság védelme sok nép összefogására épült. A csata kezdetén az oszmánok sikeresen támadtak, és a magyar sereg nehéz helyzetbe került. Kinizsi Pál azonban friss csapatokkal érkezett a harctérre, ami megfordította a küzdelem menetét. A magyar nehézlovasság erőteljes rohama nagy veszteségeket okozott az oszmán hadseregnek. A törökök végül teljes vereséget szenvedtek, sok katona elesett vagy fogságba került. A küzdelem kimenetele megmutatta, hogy az oszmán sereg nem legyőzhetetlen. Bár magyar oldalon is voltak komoly veszteségek, ez a győzelem a magyar hadműveletek csúcs teljesítményei közé tartozik. Kinizsi Pál neve ekkor vált legendássá a magyar történelemben. A győzelem hozományaként Kinizsi még több alkalommal is megverte Alibék csapatait Szerbia területén. Az ütközet sikere abban rejlik, hogy ismét hosszú időre stabilizálta a déli és erdélyi határvidék helyzetét a török előrenyomulással szemben. A magyar történelem valószínűleg egyik legérzelmesebb katonai pillanata Buda visszafoglalása 1686-ban. Gondoljunk csak bele, a 145 éves török uralom alatt generációk nőttek fel és haltak meg abban a tudatban, hogy Buda az Oszmán Birodalom része. Valószínű, még gondolni sem tudtak arra, hogy ez egyszer megváltozik. A hadjárat számos nemzet összefogásán alapult a Szent Liga vezetésével. Soraiban osztrák, német, magyar, lengyel, olasz, francia és más európai nemzetek katonái is részt vettek. A sereg teljes létszáma több mint 60 000 katona lehetett, ami korának egyik legnagyobb európai haderejét jelentette. Főparancsnoka pedig a Habsburgok egyik legkiválóbb hadvezére, Lotharingai Károly volt. Az oszmánok a várat gyakorlatilag egy erődrendszerré alakították át, és jól megerősítették. Buda várát Abdurrahman pasa védte, aki elszánt és tapasztalt parancsnok hírében állt. A törökök pontosan tudták, hogy ha Buda elesik, akkor az egész magyar területek feletti hatalmuk is meginokhat. Június közepén megkezdődött az ostrom, és napokon át dörögtek az ágyuk a Duna két partján. Az ostromlók hatalmas árkokat ástak, hogy közelebb kerüljenek a várfalakhoz. A budai polgárok rettegve figyelték, hogy a gránátok lángba borítják házaikat. A nyári hőség, a járványok és az állandó harcok mindkét oldalon rengeteg áldozatot követeltek. Az ostrom több mint 2 hónapig tartott, mivel az oszmánok nagyon szívósan és tudatosan védekeztek. Rendkívül véres harcok zajlottak a vár körül, támadó csapatok számos rohamot indítottak, de nem sikerült áttörést elérniük. Eközben janicsárok is több alkalommal próbáltak váratlan kitörésekkel visszaszorítani az ostromlókat. A keresztény katonák gyakran kézitusában harcoltak a falak tövében az oszmánokkal, karddal és csákányokkal egymásnak esve. Hosszú küzdelem árán végül 1686. szeptember 2-ai döntő roham után sikerült visszafoglalni Buda várát. A harc kíméletlenségét jól szemlélteti, hogy a város jelentős része elpusztult és sok civil is életét vesztette. Buda újjáépítése pedig hosszú éveket vett igénybe. A győzelem rendkívüli jelentősége abban rejlik, hogy fordulópontot jelentett a magyar történelemben, és megkezdődhetett az ország felszabadítása a török uralom alól. Ha tetszett ez a videó, lájkoljad, és iratkozz fel a csatornámra, ha szeretnél még további tartalmakat.